Amikor elindultunk Szabadhíd végre, elhatároztuk, hogy a Sió vonalát védő földvár maradványait mindenképpen megmutatjuk Önöknek. Megtaláltuk, már is mutatjuk, és persze körülnézünk a faluban is. Fejér megye déli részére érkezünk, Szabadhíd végre, amelynek területén mintegy 11 km hosszúságban húzódik a Sió csatorna. A falu történelmi múltjáról az első írásos adat 1344-ből származik, amikor Hídvég falu megnevezést említ az oklevél. Területén a 20. század előtt több település is volt, mai határait és elnevezését 1922-ben nyerte el, amikor egyesítették Városhídvéget, Faluhídvéget és Szabadhegyet. Ezek közül Városhídvég volt a legrégibb és legnagyobb. Szabadhídvég történetét jól leírja és bemutatja a község címere. A pajzsalakú címer közepén várképe látható, a földvár szimbóluma, amely védte a Sió vonalat a Rákóczi szabadságharc idején. A három szív mintából összefonódó alakzat a három község 1922-ben történt egyesülését jelenti, a hullámvonal pedig arra utal, hogy a község a Sió partján fekszik. Az ötágú nemesi korona azon 29 hídvégi család tiszteletére került fel, akiket az 1784-es összeíráskor nemesnek számítottak. 1688-tól csak katonai szolgálattal tartoztak a hídvégiek, tehát vérükkel adóztak úgy, mint a nemesek. A zöld szín a község mezőgazdasági jellegére utal, a fehér pedig az erkölcsi tisztaság jelképe. Szabadhídvég 1950-ig Somogy vármegyéhez tartozott, az 1950-es megyerendezéskor csatolták Fejér megyéhez. 1950 és 1954 között Mezőhídvég néven egyesítve volt a Sió másik partján fekvő Mezőkomárommal. A település Somogy és Tolna megyével is határos, jelenleg valamivel több mint 800-an lakják.